Elnézést kérek, hogy a gyönyörű kommentemet egy villamoson kell előadnom, illetve eszmefuttatásomat, de hát ez az Európai Unió, ez most mondjuk pont Svájc, hogy nem tudok hol aludni, és újabb 200 kilométert kellett utaznom ahhoz éjszaka, hogy valahol talán le tudjak feküdni, mert ezek egy ilyen fasiszta genetik defekt emberek. Szóval az oroszsal össze nem lehet hasonlítani, az orosz sokkal normálisabb volt. Na. Tudják, hogy mi a kapitalizmus, ugye? Hogyha valaki gyárt egy terméket, és az ő terméke jobb, mint a másik, természetesen több ember fogja megvenni, illetve az ő cége fel fog lendülni, a selejterméket gyártó meg tönkre fog menni, vagy éppen, hogy fenn fogja tudni tartani magát. Tudják, hogy mi a szocializmus? A szocializmusban a gazdaság is volt egy bizonyos versenygazdaság, de gyakorlatilag a gyengébb termék is megállta a helyét, kevésbé, senki sem ment nagyon tönkre, és tudják, mi a fasizmus? Hát megmondom. Például, mint a gitárban. De azt mondják, hogy van az 5 ember, az nyugat-európai, azoknak 50-100-150 milliós jövedelem, ez az ember keleti származású, illetve magyar, neki egy fillér nem jár érte, még akkor se, a produkció ugyanolyan színvonalú, vagy még jobb, mint a nyugati.